Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégek, szeretettel köszöntöm Önöket az immár a 10. alkalommal megrendezésre kerülő Erdőhegyi napokon. A szervezők, akik egyben a támogatók is, Kisenői Polgármesteri Hivatal és Önkormányzata, az RNDS Kisenői Szervezete, valamint a Megyei Kulturális Központ nevében köszönjük, hogy itt vannak és ma velünk együtt ünnepelni. Stimati domni, stimati domni, dragi invitați, avem plăcere de a vă spune un călduros bun venit la ziua Pădurenului, ediția 10-a. În numele organizatorilor, care și, sunt și finanțatorii evenimentului, Primăria și Consiliul Local Chișinău-Criș, UDMR Chișinău-Criș și Centrul Cultural Județean Arad, vă mulțumim că ne sunteți alături la această sărbătoare. Szeretettel köszöntök mindenkit, minden nézőt, szülőt, hozzátartozót, pedagógus társaimat. Erdőhegy napja alkalmából, iskolán műsorán. Szeretettel köszöntök mindenkit, nem csak a magam, hanem pedagógus társaim és diákjaim nevében. Vă salut cu mare drag la ziua Pădureniului, în numele colegilor mei și a elevilor noștri. Mulțumesc elevilor și colegilor, precum și familiilor acestora, pentru munca depusă și pentru sprijinul acordat. Vă doresc să vă simțiți bine în ziua de azi. Ziua de azi să fie una remarcabilă pentru toți. În continuare dau cuvântul directorului nostru educativ, Pustai Matil, să prezinte programul pregătit de colectivul nostru. Fogadják szeretettel műsorunkat! Örüljünk együtt gyerekeink munkájának, ügyességének! Köszönöm pedagógus társaimnak és családtagjaiknak a helytállást! Köszönöm, hogy főzik a finom bográcsost! Végezetül átadnám a szót nevelési igazgatónak, Pusztai Matilnak, hogy ismertesse műsorszámainkat. Kívánok mindenkinek jó szórakozást, és azt, hogy mindannyiunk számára emlékezetes legyen, és maradjon ez a nap. Köszönöm szépen! Isten hozott mindenkit az Erdőhegyi Iskola műsorán. A műsorunk első részében Zsigmond Jászmin fog egy verset mondani, negyedik osztályos tanuló, Csáki Margit tanítónő készítette fel. Bunvenit tutorará, programos koli gimnáziale Pădurenyban cetek un recital interpretat de Zsigmond Jászmin din clasa a patra sub îndrumarea doamnei învățătoare Csáki Margareta. Kívánunk mindenkinek jó szórakozást! Jancsik Pál, közönséges köszöntő! Kicsinek-e nagynak a mai nap ünnep, szeretettel köszöntjük most kit egybegyűltek. Kedves közönségünk, kis figyelmet kérünk, míg sorjában szerepünk el, elétek kilépünk. Hisz a kedvetekért tanultuk a táncot, a verset, hadd mondhassam minden szülő, ügyes ez a gyermek, türelmeteknek is megtérül az ára, víggyermekké váltok ti is egy-két órácskára. Az utcán, az utcán, az utcán, az utcán, a csokkolat kajátán.
nagyon hideg van, nyáron nagyon meleg van, soha sincs rohidő, mindig esik az eső. Soha sincs rohidő, mindig esik az eső. Szeretet keres magának. Erdőhegyi templom előtt három ágú diók van őt, sejhaj három ága ad levele, tilos a szeretőm neve. Mondd meg babám, vagy üzed meg, miért karogultál rám, úgy meg sejhaj nem üzenem, mert is mondom, mert én te rád nem haragszom. Thank you.
picit a teszem, elvitt a jóta, észre miszállt a vasszom, elvitt a jóta. Én tetszik, ugyan jóta jó, elvitt a jóta. Észre szóban tocsodott, elvitt a jóta. Na céljom is Dunájon, elvitt a jóta. Szemim színszem tiájom, vigyáj a jóta. Mi leszek, ha nagy leszek, talán szakácsnak megyek. Édes tisztás sütök én az én fényes konyha tűzhelyén. Mi leszek, ha nagy leszek, menő kocsit vezetek. Én leszek a leggyorsabb, aki mindenkit lehagy. Mi leszek, ha nagy leszek? Téglát rakok köveket, emelete százakat, madár füttyös fák alatt. Mi leszek, ha nagy leszek? Vizsgáljam a beteget, doktor néni eszett én, egy nap tojház tözepén. Mi leszek, ha nagy leszek? Kívánok sok kenyer, de szakkezdezem, tenyeremet összeverem. Ajtán topod a szájos téden, féljed, mert újat tesz fejészben. Ajtán tépod a szott is jutban, féljed, menetül mindenhonnan. Csusszan a hajtány hosszú nyelve, hogy a szott fényed minden nyelje. Csusszan a hajtány hosszú nyelve, hogy a szott fényed minden nyelje. Ajtán topod a szájas téden, féljel, mert újat tesz tejézben. Ajtán topod a szott is jutban, féljel, mert ül mindenhonnan. Csusszan a hajtány hosszú nyelve, hajtat a féljed, nehogy elnyelje. Szusszan a hajtány hosszú nyelve, hajdat a féljed, nehogy elnyelje. Szusszan a hajtány hosszú nyelve, ham is ott féljed, mint elnyelte. Kányádi Sándor, mi lennék? Tavasszal somfa lennék, talpig aranyban állva, biztató mosolyognék a zsendülő világra. Nyáron eperfa lennék, tágas udvaron állnék, aki alám ül, annak jól fogna egy kis árnyék. Ősszel almafa lennék, piros almákat termünk, nem is csak egyetlen fa, hanem almafa erdő. Ilyenkor télen aztán gyertyán vagy fenyő lennék, hogy aki fázik, égőm tüzemnél melegedjék. Lego.
back to me when we overplay. As we dance, we live today. There's no tomorrow, we fall behind in this space. There's no space for fear or sorrow. Is it true that you want it? Then act like you mean it. With everyone watching, it's true, so take care, you feel it. La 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 la. Like a drum, Justin is calling. German, Colombian, Spanish and French. Off the bench, we gotta own it. Come here we play, like we dance. It's Brazil, now you know it. Is it true that you want it? Then act like you mean it. With everyone watching, it's true, so take care, you feel it. La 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 la. Szélregató fölött bűvöli a béka, alig várja, hogy leszálljon, előjönsön békra. Szállj már, anám, gyere, gyere, ne félj tőlem, szentem. Szúnyogat én náladnál nagyobbat is nyertem. Így biztatja a szúnyogot, mered szemű béka, amikor a tóra vetült a gólya árnyéka. Ám a béka, se lát, se hal, ne félj szúnyog úrfi. Ha bekaplak, te hálából megtanítlak úszni. Ugrik is van, és a szúnyog, mintha nem lett volna. De a gólya se nem hiába szállott le a tóra. Csőre villam, mint a penge, csattam, mint az astor. Nyakon csípi bejkurfit, viszi szúnyogostól. Don't be so shy, play with me. My pretty boy, can't you see that you belong?
apja Kányádi Sándor. Bolondos egy hónap, április hónapja, hol kalap a fején, hol báránybőrsapka. Köpenyekbe burkolva, ingújra vetkőztet, mutatja a tavasz, hol nyárnak, hol ősznek. Hiába próbálnád kiresni a kedvét, túljár az összedem, mire észrevennéd. Búsnak teszi magát, szemekönben ázik, és mindenre lehúnya sűrű szempilláit. Aztán gondol egyet, fülig fut a szája, és ránevet a fényben, hunyorgó világban. Ay, Fonzie, Tijuana. Oh, oh no, oh no. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy, Tijuana. Que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmar las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza. Oye, despacito, respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmar las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Vamos a hacerlo en una playa en Puerto Rico, hasta que las olas griten ay bendito, para que mi sello se quede contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, lo vamos pegando poquito a poquito. Y esa mi boca, uno de los lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, lo vamos pegando poquito a poquito. Sándor krumplis mese. Volt egy szegény ember, meg a felesége. Krumplit ettek minden áldott nap ebédre. Ebédre még hagyján, reggelre se volt más, hogy még a tövét is járná meg a rontás. De bizony ne járja, vette védelmébe a krumplit a szegény ember felesége.
Ha krumpli se volna, fölkopna az állunk, így hát, édes uram, krumplit vacsorázunk. Okos egy menyecske volt a szegény asszony, tudta az urára, hogy s miképpen hasson. Nem árt, édes uram, kell neki is azt tudni, hogy Burgundiából jött hozzánk a krumpli. Hát ezért legalább ünnep és vasárnap nevezzük illendőn mi is burgonyának. Hely köznap, amikor sok az ember dolga, akkor kérdezheti, kész a pityóka. Nyár elején, amíg zsenge friss gumókat, becézte az asszony földi magyarónak. Nem csak eszes asszony, ügyes is a lelkem, minden érkezéskor mással traktál engem. Ha nem tudnám, észre se venném, hogy krumpli, nem tudnám a főztjét sohasem megunni. Levesnek, tokájnak, sültnek, körítésnek, ahogy ő készíti, meg nem enni vétek. Így beszélt az ura. Az egész környéken nincsen olyan asszony, mint a feleségem. Kivált a paprikást, ahogyan csinálja, arra még a síri holt is hazajárna. A harangozónak sincs mi nálunk dolga, az illattól gondol a halang is szóra. Egyszer a király is, akinek szakálcsa beteg volt, megjelent krumpli paprikásra. Megnyalta az ujját ő felsége, s nyomban ültette az asszonyt urastól hintóba. Azóta a király és az udvari népek burgonyát, pityókát, krumplit pecsenyéznek. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I've been from Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
come from Cutting Eye Joe. Jerusalem, Israel, Israel.